Műsorunk támogatója a Hargita Népe. Sok szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket. Marosfőn vagyunk, Bíró Bojér családnál, és Attilával fogunk készíteni ma egy huszáros ebédet. Előjáróba elmondanám én a kedves nézőknek, hogy ez itt most nem valami nyári karnevál. Attila nem véletlenül van ebben a ruhában, hiszen ő huszárőrnagy, hagyományőrző huszárőrnagy és huszárszakács. Attila, tudnál-e mondani valamit arról, hogy mivel érdemelted ki te ezt a ruhát, illetve hogy lett belőled huszárőrnagy röviden? És huszárszakács. Huszárszakács. Ahol kezdődött ugye a történet, hogy állatszerető ember vagyok, és így lovasság kapcsán huszár lettem, hagyományőrző huszár. Amikor portyázni hadjáratra indulnak a huszárok, akkor nem szendvicssel mennek, hanem üsttel és egyéb tarsolyba, szalonnával kezdődik, hagymával, és abban már valami lesz. Ebből kifolyólag mindenki valamit főzött. Úgy nézett ki, hogy a legsikeresebb az az étel volt, amit én főzögettem. Lassan oda került a hagyományőrzés, hogy ahol megláttak engem, akkor mindig elmondták, hogy kapitány úr, a nyárkiválasztás elindult, vettük elő az üstöt, lábast, főztünk egy bográcsost, leghamarabb egy huszár güvecset, ami igazából azt jelenti, hogy güvecs az mindent bele, ugye? Ja, igen. És akkor ebből lett valami, és általában annyira jó sikerültek az ételek, hogy még én is megettem, és akkor így lettem huszárszakács. Értem. És hogy lett belőled huszárőrnagy? Hát a történet az tovább folytatódott, ugye, ahhoz, hogy a hagyományőrzés olyan szintre emelkedjen, hogy történelmünket, amit bizony benne senki nem szégyel, azt továbbadjuk fiatalságnak. Huszár akadémiákon veszünk részt, évente egyszer, azon kívül huszár rendezvények vannak, saját rendezvényeink, külföldi rendezvények és minden egyéb történelmi rendezvények, 48-tól októberig minden. Általában 140-től 180 főig szokott részvevő lenni a rendezvénynek, előadó tanárok, úgy Erdélyből, mint Magyarországról, és próbáljuk azt a történelmet, az igazi történelmet átadni a fiatalságnak, amire büszkék lehetünk. Értem. Na most még mielőtt hozzáfognánk az ebédfőzéshez, tisztázzuk, hogy te amikor ilyen szép ruhában vagy, akkor téged hogy illik szólítani? Őrnagy úr, kapitány úr, vagy Attila egyszerűen? Attila egyszerűen. Attila egyszerűen. Tehát maradunk az Attilánál. Rendben. Ja. Jó. Látom, hogy itt csomó minden előtt van pakolva már, van itt friss gomba, ott főtt gomba, hagyma, meg mindenféle. Mondjuk el a kedves nézőknek, hogy mi lesz ma az ebéd? Hát az ebéd az úgy kezdődne, hogy egy fűszeres gombapástétom, egy szegfőgomba leves, egy gombás szelet és gombafasírt. Az utolsó kettőhöz ültött pityókát, vagy burgonyát ajánlanék. Mivel fogjuk kezdeni a munkát? Levessel kezdenénk, pont azért, hogy amíg megfő, addig meg tudjuk csinálni a pástétomot. Igen. És utána pedig folytassuk a gombás szerettel. Jó. Tehát ahhoz, hogy elkezdjük, mindenképp a reggel kezdődött, ugye, amikor megszedtem ezt a frissen szedett szegfű gombát, amit most neki fogunk megpucoljuk. Értem. Tehát akkor ez itt termett. Itt, igen, marosfői friss. De szoktál velem viccelődni, hogy kapálod a gombát. Így van. Ez is meg volt kapálva? Igen, még az ősszel. Még az ősszel, értem.
Tehát valójában ez vadon teremít nálad. Persze, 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 persze. Tehát nem kell kapálni azért, nevezessük félre éppenséggel annyira nézők. Csak mikor felveszem az úgynevezett semmittevő gúnyámot, a reveteiként a szabad időruhát, az nálam salapéta, ugye, akkor kapálom a gombát. Értem. Tehát akkor ezt így egy centi sárat? Igen, igen, szárat hagyunk neki is. Ezt így kell pucolni. És a nagyobb fejeket azt ketté váltjuk, ennyi az egész. Értem. Titka. És mondjuk el azt is, hogy mi most nem fogjuk itt az egészet pucolni. Egyértelmű, azt tévedés, hogy nem fogjuk, mert akkor egyedül kell megpucoljam. De előre készítettünk egy adagot, amit már igen, megpucoltunk, és meg is lobbasztottuk, hogy időbe így van. Legyen. Akkor tesszük oda a levest, ugye? Igen. Mi is kell a leveshez most leghamarabb? Hát, ahol kezdünk, hogy kicsi olívaolajon hagymát dísztelünk. Igen. Akkor is kezdhessük, ha igen, úgy van. Először kész szoktam fenni, mert éles késsel szoktam dolgozni. Gondoltam, én is segítek neked, hogy már nyugodtan vár. Lehet, lehet. Itt van mi kés, van lapító, lehet. Jó, folytatni. Hát én akkor ezt veszem, és hogy vágjam? Apró kockára. Apró kockára, jó. És akkor még mi kell ehhez a leveshez? Azért mondjuk el, hát, hogy ma vágás közben. Mindenképp szegfű gomba, mert arról szól a történet, igen, hogy igen, az megvan. Kicsi olajon megfuttassuk a hagymát, utána a szegfőgombát felöntjük alaplével, amit előre elkészítettünk. Igen, ez hús alaplé? Ez hús alaplé, igen. Értem, milyen húsra főzted? Csirke és marha. Igen, kicsi zöldséggel. Zöldséggel, persze, mindenképpen másképp alaplé lehet főzni, csak így van. Valamit. Jó, igen, egy kevés fokhagyma kerül bele, utána pedig lisztes tejszínnel felöntjük. Fűszert pedig saját fűszerek kerülnek bele, és az udvaron termett rengeteg bio zöldség, friss zöldség. Értem. Friss zöldség úgy, mint fűszernövény. Fűszerzöldség, persze, persze, persze. Fűszernövény, persze, persze. Értem. A sárgarépa? Sárgarépa az szintén. Igen, hát azt én akkor már pucolom is engedelmeddel. Légy szíves. Igen. Jó, na akkor itt van az én hagymám, két hagymát teszünk bele. Igen, kettőt, igen. Akkor köszönöm. Hát kedves kollégan, akkor ha megkérhetlek, amíg én itt kavarom a dísztelnivalót, egy-két cikk fokhagymát, légy szíves. Két cikk fokhagymát. Igen. Nagyobbakot, kisebbeket? Nagyobbat. És apróra vágjad, ha apróra megteszed, jó? Rendben. A gomba mikor kerül bele? Mindjárt éppen megdíszteljük a hagymát, fokhagymát, és akkor rádobjuk a gombát, az egy kicsit kapjon. Gombát előfőzted. Igen. Miért fontos ezt előfőzni? Egyrészt, hogy nem acélosodik meg főzés közben. Igen. Másrészt pedig minden gombát meg szoktam én 20 percet főzni, olyan meggondolásból is, mert a természetben előforduló gombák mellett lehetnek mérgező gombák is. Gyökéren, micéliumon keresztül átveszik azt a mérget, és ha én előre főzöm, akkor ez kizárja annak az esetleges eshetőségét is, hogy gyomorrontást okozza, nem csak mérgezést. Tökéletes, akkor ezt is beletesszük, kapjon egy gomba. Egy gomba. Ahogy megdínszelődött a hagyma és a sárgarépa, utána még került bele egy csomó minden, mondjuk el a kedves nézőknek, hogy miket is raktál bele.
Tehát ment bele fokhagyma, eddig igen, tudtam követni. Igen. Jött a gomba, igen, azt is, az de is. Aztán ilyen utána, érdekes üvegekből raktam, utána, még ebből miket... Utána jött a levétei vízsó, ezzel szoktam főzni. Utána jött egy kevés medvehagyma, ami igen, szintén Udvarhely környékéről van szedve és elkészítve fűszerként. Utána saját fűszerkeverék, ami hát elég sok mindent tartalmaz. Marosfői fűszerkeverék néven fut. Többnyire, de többnyire itt te termeszted meg hozzá fűszernövényeket. És mondtad, hogy még szedünk is frisset a kertből. Igen, kell nekünk majd a leveshez és a továbbiakba is, ugye a fasírthoz és a gombás szelethez. Na hát akkor menjünk a kertbe. Menjünk a kertbe, nézzük meg, hogy mi van. Na akkor menjünk. Akkor menjünk, igen. Fő a levesünk, Attila? Kezdett alakulni, szépen alakul. Hoztunk egy csomó fűszernövényt. Elmondanád-e, hogy melyik mi az? Ha jól számolom, hogy hétfélig gyűjtögettünk. Valami gyűjtögettünk a kertből. Igen, hát... Itt ebből én ezt tudom, hogy petrezselyem zöld. Igen, tehát van petrezselyem zöldünk, amiből már ki is veszek egy-kettőt, mert kell a levesünkbe. Igen. Ugye, akkor izsópot szedtünk, ami szintén kell nekünk a levesbe. De ott van tárkony is, amivel van tárkony, nagyon könnyen tévezhető. Így van. Azért mutassuk meg, hogy mi a különbség a kettő között. A különbség ízvilágban. És hát majdnem hasonlít. Hát eléggé. Én lehet, hogy téveszteném. Az az izsóknak egy kicsit kisebbek kisebb a levelei. És más íze van. És más az íze. Egy kevés zsáját teszünk még bele. Igen. És két levél. Leostyánt. Értem. Tehát ez jön nekünk még a levesünkbe. Akkor ezeket mind igen, ezt most, igen, ha segítesz, akkor a zsáját, a lapikot leszedni, ugye? Jó, leszedem. Na hát, amíg a levesünk fő, itt egy csomó minden finomságot megint előraktál. Mi lesz ebből? De egyszer is mik azok? Egyszer is. Mi ez még mi az? Azt látom, hogy dió. Igen. Addig felismertem. Hát csinálunk egy szintén fűszeres gombapástétomot. Igen. Amit partifalatként ajánlok bagettre. Tehát ami már kész van, az a tepertyűkrém, amit igen, tegnap csináltam. Rókagomba ledarálva, a dió megfőzve, olívaolaj, attól fűszeres, hogy szerecsény dió jön bele, citrom, héja jön bele, és petrezselyem zöld. Na jó, én akkor vágom ha a petrezselyemzöldet. Akkor a petrezselyemzöldet, légy szíves. Ez elég lesz-e, vagy még Még egy csokorra, légy szíves. Jó, és akkor én kezdem összerakni itt a dolgokat. Kevés szerecsénydiót reszelünk bele. Azt azért mondjuk el, hogy a rókagombát azt nem az idén szedted, mert nem, annak nem, mert még nincs szezonja. Ez tavalyi rókagomba. Igen, hát ez az elfekvő készlet nála. Ja. Szerecsénydiót reszelünk, keveset, nem sokat. Citromhéjat. Ott vagyunk. Vízsót teszünk bele, ha kell. Ugye, mert a gomba már sós volt, sós vízbe volt, meg persze. Sót lehet tenni, bele kivenni, ne. Tessük a petrezselyem zöldet. Jó, keveset töltünk bele. És akkor kezdjük, hogy lássuk, mit tud. Ezt a... Zsúrkenyeret megpirítjuk, vagy csak így? Csak is imád, azért szállítottam, hogy ilyen legy. Értem.
levesünk megfőtt. Igen, nem maradt. Akkor most már egyéb nincs hátra, hogy a habarást. Habarást, igen, és a friss zöldséget. Igen, légy szíves, jó. Mit teszel a habarásba? Főzőtejszín, friss házi tejföl, és házi tej. És házi tej. Liszt, persze. És kevés liszt. Igen, ez lesz jó. A téma. Jó, akkor én vágom a zöldet, te pedig csinálod a habarást. Hát két kanállal tettél? Két kanál liszt, igen. Igen, és akkor jön a főzőtejszín. Főzőtejszín. Tejj föl. Igen. Kicsit rá szoktam beállni a forróba, hogy ne legyen csomós. Előkészültünk a második készítésére. Lesz egy gombás fasírt, ugye? Igen. Tehát nem kimondottan gombafasírt, mert hús is igen. lesz benne. És lesz egy gombás szelet. Így van. Aminek a húsa egy kicsit érdekesnek tűnik nekem, mivel hogy egy kicsit sötétebb, mint amit én ismerek. Hát milyen hús ez? Abból kifolyólag sötétebb, hogy vathús. Vathús? Igen, ez egy őz szelet. Amit egy igen. kedves vadászbarátomtól kaptam. A fasírtal fogjuk kezdeni. Fasírtal ugye? Kezdünk, igen. Na, ahhoz akkor, mi kell? Hát kell nekünk egyszer mindenképp a rokagomba. Igen, amit egy kevés hús le van darálva, igen, sós víz meg van főzve előtte. Arányába negyed húst szoktam tenni. Igen. Jön fokhagyma bele, jön tejbe áztatott zsemle, saját készítésű fűszer, és egy késednyi szódabikarból. Igen. Sóbors. Sóbors, persze, amikor még tojás, hát másképp nem igen. áll össze. Így van, így van. Jó, na. Akkor én hántom a igen, akkor fokhagymát, te még közben elkezdem a másikat, azt. Jó? Oké. Okay. A gombászert pedig úgy kezdődik, hogy kikapfoljuk a húst, fűszerezzük, életesszük. Kicsit. Fűszerezzük igen. mivel? Sóbors, semmi egyéb. Igen? Semmi egyéb. Utána pedig finom lisztbe mártsuk zsíron. Megfuttassuk. És aztán jön rá a hagyma. Jön, hát a hagymás alapot külön megkészítem. Jaj, abba értem. Teszem bele majd a húst. És ott milyen gombákáznak? Vargánya, rókagomba és frissen szedett csiperke. Ezt is főzőtejfőle nyakon vágjuk. Igen. És zöld fűszerre gazdagítjuk, és akkor rendbe leszünk. Értem. Jó. Van itt nekem olyan, hogy fűszersó, szintén saját készítés. Ami parajti só és természetes fűszerek, illat az meg légy szíves. Te jó ég, mi van ebbe? Írja rajta. Koriander termés, borókabogyó, kerti kakukkfű, kerti bazsalikonfű, borsikafű, majoránna, kömény termés, darált babérlevél. Ez igen. Lehető. Gondoltam. Frissen darált borssal. Hát, akkor beletesszük a fokhagymát. Igen. 4-5 cikk fokhagyma van. Ja. De abból 2 kisebb. Úgyhogy mondhatjuk, hogy igen, ami kikerül, azt még össze szoktam vágni apróra. Jön hozzá a gomba. Mind az egész? Az egész, igen. Jó, köszönöm. Tojás jöhet? Tojás, igen. Hányat üssek fel? Egyelőre 2-t, azt találjuk, de jön, azt hiszem 4 belemegy. Petrezselyem zöldet légy szíves vágjál, amíg én ezt egy kicsit összeállítom. Sok petrezselyem? Sok, sok, sok. Igen, a fasírt fűszer keverékünk. Igen, az is saját gyártmány? Saját gyártmány, ez ma eleve zöld fűszeres.
Mi van benne? Ebben ugyanaz, mint a marsfélyfűszer keverékben, viszont celler zöldje és petrezselyem zöld szárítva. Nem sajnáljuk, mert palacsintalan, nem árt a zsír. Jöhet a petrezselyem? Jöhet a petrezselyem. Azaz. 4-5 leostyállapit, légy szíves. Szintén így apróra. És 5 zsájalevelet. Egy csokor izsópot, és akkor már is megvagyunk a fasírt keverékünk. Zsemle még nincs benne. Na, amelyik egy kicsit darabosabb, azt úgy eszük megsül. Na, tehát a fasírtunk az kész van. Ugye még tettünk bele egy csokor zöld fűszert. Igen. De ez is elhagyható, akinek nincsen. Persze. Én majd formázom a fasírtot, így ekkorára? Az tökéletes. Vagy nagyobbakra kisebbek le. Igen. És te addig mit fogsz csinálni? Attila? Én készítem elő a hagymás alapot a gombás szeretnek. Igen. Tehát megvágom a hagymát, megdínsztelem. Igen. Gombát laskára. Igen. Teszem bele. Összedísztelem, utána a húst lisztbe mártam, forró zsírba kicsit megsütöm, és kerül bele a tepsibe a hagyma alapra. Kicsit úgy összefő, nyakon vág egy kicsit főzőtejszínne, és 5-10 percet főzzük, és kész vagyunk. És kész is van. De. És akkor már csak a köreteink lesznek. Igen. Tehát azt mondtuk, hogy zsírral főzünk, hogy akkor teszünk egy kanál zsírt. Oda készítettük a hagymaágyra, ugye leghamarabb a vargánya szárat, mert az szálas is későbbre készül meg. Igen. Utána tettük a rókagomba, a csipergegombát, felöntöttük alaplével, öntsük. Még öntünk hozzá. Igen. Igen. Tesszük a marosfői fűszer keveréket. Igen. És hagyjuk, hogy ez készüljön. Igen. A húst azt megpirítottuk. És... Én azt láttam, hogy egy nagy, régi, szenes vasalót raktál te rá a húsra. Azt miért raktad rá? Minek kellett? Egyrészt nosztalgia. Másrészt nem csak a vad, a disznó is, a marha is, növendék is, bármilyen hús. Hogyha hirtelen sütöm, akkor így felkondorodik. Az, szeretem, ha kondorodik, de a bajusszom, de a hús ne. Érted. Csak megnyomtatom. Lehet akár egy vasdarabban is, de ez így rusztikusabb és hozzám illőbb. És akkor ebben még mi fog kerülni, Attila? Ebben majd jön a főzőtejszín, mikor ez összeállt egészen, annyira megpult a gomba, a húsunk az már majdnem puha, akkor beletesszük, összefőzzük, főzőtejszín, zöld fűszer. És akkor süthetjük a fasírtot. Igen, most már melegítsük el a sütőt neki. Kedves nézők, elkészültünk a finom ebéddel, készült egy sok fűszeres szegfűgomba, készült egy gombás szelet őszhúsból, sült burgonyával és gombás fasírt, amit friss zöldségekkel tálalunk, minden sok zöld fűszerrel készült, illetve készült egy sok fűszeres gombakrém. Ezeket a recepteket valamelyik soron következő székelykonyhában
nyomtatásban is olvashatják. Ha velünk tartottak a főzésben, jó étvágyat, a viszontlátásra! Részemről is, kedves nézők, jó étvágyat és erőtisztességet kívánok!